Üdvözlet mindenkinek! A mai videóban a Pico hobbi kategóriás MÁV 431-017-es pályaszámú gőzmozdonyának H0 építési nagyságú modelljét mutatom be nektek röviden. Pár szó a mozdony eredetiéről. A II. Világháború alatt összesen 20 darab porosz G7.1 típusú gőzmozdony került a MÁV állagába a szomszédos országokból. Az eredetileg tehervonati mozdonyok a MÁV-nál 431-es sorozat megjelölést kaptak, és az 50-es évek végéig volt nagy részük szolgálatban. A mozdonyok eredetiéről nem sok korabeli dokumentum lelhető fel, és mindösszesen egy darab fénykép maradt fenn, amin pont a modellben megjelenített 017-es pályaszámú gép látható. A 017-es pályaszámú mozdony Kasselben a Henschel gyárban készült 1908-ban. A mozdonyok mávos pályafutásuk alatt jellemzően tehervonatokat, illetve ad hoc jelleggel mellékvonalakon vegyes vonatokat vagy rövidebb személyvonatokat továbbítottak, bár ez nem nagyon volt jellemző felhasználási területük. És most nézzük meg a modellt közelebbről. A gyártó egyszerű hobbi csomagolásában érkezik a gőzös, amiből kibontva egy szerintem alapjaiban véve tetszetős modellt vehetünk a kezünkbe. Érdemes azonban itt megjegyezni már az elején, hogy mivel hobbi kategóriás modellről beszélhetünk, ezért a kidolgozás ehhez megfelelően több ponton jelentős egyszerűsítéseket tartalmaz, valamint csak egy átfestésről beszélhetünk, de ezt a mozdonyára nagyjából tükrözi is. Főforma tekintetében egyébként nem lehet szerintem különösebb panasz a modellre, a gyártó jól eltalálta az arányokat, és a főbb méretei is pontosak a mozdonynak. Eltérés van itt azonban a modellezett pályaszámhoz képest a mozdony kazán tetejénél, más kialakítású ugyanis ez a részlet, emellett maga a szerkocsi is eltérő kivitelű, mint amilyen a 017-es pályaszámú mozdonynak volt. Mint említettem, részletek terén is bizony kompromisszumokat kell kötni. A kazántető eltérő elrendezése mellett a kazán oldalán futó csövek kialakítása is eltér. Itt egyébként maguknak a csöveknek a jelentős része nem különálló elem, hanem a kazántestre van öntve. A dinamó elhelyezése sem megfelelő, az adott pályaszámú mozdonyon ez nem a kazántetőn a kémény mellett volt, hanem lejjebb oldalt volt megtalálható. A kazántesten a lemezelésnél is találunk különbséget, ez elől a füstszekrénynél látható leginkább, amennyiben az eredeti táblázoló képpel összenézzük a modellt. Elől a modell füstszekrény ajtaján megtalálható a pályaszámtábla, ami az eredeti gépen már nem volt itt elhelyezve, és eltérnek a füstszekrényt rögzítő csavarok darabszámai is. Elől a melgerenda egyszerűsített kialakítású, mindösszesen csak egy ráöntött csavarkapocs imitációt találunk itt. A mozdony elején lévő lámpák kialakítása és helyzete egyébként úgy tudom, hogy megfelelő. Magának a mozdonysátornak a kialakítása a főforma tekintetében szintén megfelelő, itt mindösszesen egy eltérést találtam, mégpedig a tetőn ezen a modellen van egy kis plusz kúp alakú dolog, ami az eredetin nem volt ott. A mozdonysátor aljánál itt is egyszerűsítések történtek, ugyanis nem kerültek kidolgozásra a vezetékek és egyéb itt található kiegészítők. Maga a konyha ki van részletesen dolgozva, de itt is minden egybeöntött elemként készült el, nincsenek külön felszerelt kiegészítők, és a belső sincs külön kifestve, illetve színezve. A mozdony alja is jelentős egyszerűsítéseket tartalmaz, itt megtaláljuk a teljes hajtórudazatot, ennek a kialakítása azonban jelentősen egyszerűsített, valamint a mozdony alváza is egyszerűsítve van. A modell festése szépen sikerült, fekete selyemfényű festéket használt a gyártó, a mozdonysátor oldalán, illetve a szerkocsi oldalán pedig piros keret került felfestésre. A feliratok a mozdonyról készült kép alapján megfelelnek a valóságnak, oldalt megtaláljuk a mozdony és a szerkocsin a pályaszámtáblát, illetve a gőzdom két oldalán a gyári táblát, és elől a füstszekrény ajtón a vörös csillagot. Funkciók tekintetében a mozdony mindösszesen menetirány szerinti világítással rendelkezik.
A mozdonyszekrényt a gőzdom leemelése után szabaddá váló, az alatta található csavar kicsavarása után tudjuk leemelni. Belül egy oldalára fordított nyákot találunk, amin Plux decoder foglalat kapott helyet, előtte pedig a hangszórónak kialakított helyet találjuk. A hajtás a szerkocsiban található, a mozdony és a szerkocsi között a gyártó vezetékekkel oldotta meg az elektromos összeköttetéseket. A hajtás a szerkocsiban található, itt egy lendítőkerékkel ellátott motor dolgozik, ami direktben csigán és fogaskerekeken keresztül hajtja a szerkocsi mindhárom tengelyét. 2 tengely mindkét oldalt tapadógyűrűvel van ellátva, a középső tengely pedig képes oldalirányba minimálisan elmozdulni, hogy le tudja követni az íveket. A mozdony vonóereje megfelelő. 3%-os emelkedőn 5-6 személykocsival gond nélkül megbirkózott nálam, de teherkocsiból is probléma nélkül elhúzott legalább egy tucatot. A mozdony futása kifejezetten szép hobbi mi volta ellenére, rángatásnak, szitálásnak nincs semmilyen nyoma, a lassú menet pedig meglepően jól sikerült, gyakorlatilag expert gépekkel van egy szinten szerintem, és még a legkisebb sebességen is teljesen egyenletesen tud haladni a kis gőzösünk. A mozdony nem rendelkezik rövid kapcsoló kinematikával, így célszerű kengyeles vagy univerzális kapcsolóval kapcsolni a szerelvénnyel. Ezekkel nekem nem volt gondom. A rövid kapcsolóval kapcsolva viszont voltak olyan vagonok, akiknek az ütközőivel már összeakadt a mozdony ütközője. A mozdony ára 70 000 forint környékén alakul az analóg kivitelnek, ezért egy láthatóan ugye egyszerűsítettebb, viszont ehhez képest szerintem meglepően jól kinéző és árérték arányban is megfelelő helyre pozícionált gőzmozdonnyal gyarapíthatjuk a gyűjteményünket. A jármű minősége egyébként szerintem megfelelő, összeszerelés terén én nem találtam semmilyen kivetnivalót, nagyon masszív gőzmozdonyról beszélhetünk. Mindig téma egyébként vasútmodellező körökben szerintem évről évre, hogy ugye nincs gőzös. Én úgy látom, hogy most az utóbbi időben minthogyha megmozdultak volna a gyártók, ugye a Rokónak a 302-ese tavaly, idén a Picónak ez a 431-ese. Remélem felmérik, feltérképezik az itteni piacot, hogy mennyire van igény ilyen gőzmozdonyokra, és a jövőben várhatunk azért még esetleg akár formaújdonságokat is, direkt mávos gépeket, de szerintem sokan örülnének akár egy 411-es Trumannak, vagy egy 520-as gőzösnek is, hiszen úgy gondolom ezekre a mozdonyokra is lenne kereslet a hazai modellezők körében. Felhasználás terén elsősorban harmadik korszakos tehervonatok élére passzol a gőzös, esetleg állomási tolatos feladatokra, vagy ad hoc kisebb mellékvonali személyvonatok továbbítására lehet még felhasználni, természetesen korszakban hozzáillő kocsikkal. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek a videót, további szép napot és jó modellezést kívánok mindenkinek!